Óránként 6000 palackot tud megtölteni az a gépsor, ami a juhász testvérek új pincészetében kapott helyet. Pénteken adták át Egerszalókon a 10000 hektoliteres tároló kapacitással rendelkező borászati központot. Van egy borászati szekció, ahol a borok, a mustok megérkeznek, és a must előkészítő, bor előkészítő nagyon korszerű, utána nyilván tovább megy a bor egy palackozüzembe, ami nagyon korszerű és komoly, palackozás, csomagolás, hipertechnika, és utána pedig raktározás, logisztika, kiszállítás. Nyitrai Zsolt köszöntőjében kiemelte, hogy a borvidék fejlődését jelzi az Egri Bikavér Hungarikummá nyilvánítása, a borok olimpiáján szerzett jó eredmények, a mostani fejlesztés, és ez szolgálja az egységes boros palack is. Egy olyan boros palack, amely a biztos minőséget jelenti minden borkedvelő számára. A borászok fogják meghatározni, hogy milyen legyen ez a palack, és mely borok számára álljon rendelkezésre. Az új épület megáldása után Habis László köszöntőjében hangsúlyozta, Eger akkor tudja betölteni vezető szerepét a megyében, ha a vele szomszédos települések is sikeresek, amihez nagyban hozzájárulnak az itt dolgozó borászok. Nagyszerű borászok viszik vállukon ezt a töltemi felelősséget, hogy az egri borvidéknek ne csak múltja, jelene, hanem nagyszerű jövője is legyen. És igaz ez a térség idegenforgalmára is. A beruházás értéke 1,2 milliárd forint, amelyhez 200 millió forint visszanemtérítendő támogatást adott az állam. Dr. Nagy István agrárminiszter a helyszínen úgy fogalmazott, a mezőgazdaság sikerének titka, hogy támaszkodni kell a hagyományokra, és ezzel együtt megfelelni a kor kihívásainak. Vissza kell térni a hagyományainkhoz. Vissza kell térni az alapjainkhoz. Olyan értékeink, olyan kincseink vannak, amire építve lehet aztán áthúzni az egészet a 21. századba, a legkorszerűbb technológiával, a legkorszerűbb ismeretek beinnoválásával. Ez a siker titka. A most átadott komplexum segítségével a kisebb borászatok számára is elérhetővé válnak a legmodernebb technológiák, ami tovább erősítheti a borvidék piaci szerepét.